János apostol elutasítása és rágalmazása. Diotrefész visszaélése a Bibliában. Diotrefész, mint bibliai példa a hatalommal való visszaélésre a korai keresztény gyülekezetben. Diotrefész személye a Bibliában János apostol harmadik levelében, 3 János 9:10. Ez a levél a szeretet, a vendéglátás és a gyülekezeti rend kérdéseivel foglalkozik. Milyen szolgálatban állt? Gyülekezeti vezető vagy, pásztor? A Biblia nem nevezi meg konkrétan pásztornak, de a leírásból egyértelműen látszik, hogy vezető szerepet töltött be a gyülekezetben. Ő akadályozta meg János követőit és azoknak befogadását. Ő az, aki zárta a gyülekezetből azokat, az embereket, akik befogadták a tanítványokat. Ez a fajta befolyás és döntéshozatali jog egyértelműen vezetői pozícióra utal, legyen az, pásztor, vének, egyike, vagy más, jelentős tekintélyű személy. A szeretett elsőségre vágyódni kifejezés is ezt erősíti meg. Mi lehet a célja? Az elsőségre való törekvés nem akarta, hogy bárki másnak, különösen az apostoloknak tekintélye legyen felette. Vagy a gyülekezetben. Ő akart az egyedüli, megkérdőjelezhetetlen vezető lenni. Kontroll és befolyás, a gyülekezeti tagok feletti hatalom gyakorlása és fenntartása. Diotrefész negatív szerepe és hatalommal való visszaélésére. Az elsőségre való törekvés, 3 János 9. Nem az alázat és a szolgálat jellemezte, hanem a dominancia és az uralomvágy. Ezt a fajta viselkedést napjainkban akár tudatlanságból is láttuk ezt gyülekezetben, ahol karaktergyilkosság, kontroll, rágalmazás, és minden eszközzel tönkretenni egy másik személyt. Összehasonlítás Jézus tanításával, például Márk 10:42-45 a szolgáló vezető. Az apostoli tekintély elutasítása és rágalmazás, 3 János 9:10. Nem fogadta el János apostol jogát és tekintélyét. Gonosz szavakkal rágalmazta az apostolt és az őt képviselőket. Ez a karaktergyilkosság eszköze volt, hogy hiteltelenítse riválisait és megerősítse saját pozícióját. Ez a gyülekezeti egység és a testvéri szeretet alapjait ássa alá. Teljes kontroll. A vendéglátás megtagadása és a kizárás, 3 János 10. Nem csak ő maga nem fogadta be János küldötteit, hanem megakadályozta azokat is, akik szerettek volna vendéglátást gyakorolni, ami alapvető keresztény erény volt akkoriban. Kivetette a gyülekezetből azokat, akik nem az ő akarata szerint cselekedtek. Ez a legnagyobb visszaélés, a lelki vezető a hatalmát arra használja, hogy kiszorítson, kizárjon embereket a közösségből, akik nem lojálisak hozzá, vagy nem az ő elvárásai szerint viselkednek. Ez egyfajta spirituális zsarolás. Diotrefész esetének jelentősége és tanulságai napjainkban. A hatalom veszélyei a vallási vezetésben, Diotrefész példája figyelmeztet arra, hogy a hatalomvágy nem korlátozódik a világi szférára, a gyülekezetben is megnyilvánulhat. A pásztor vagy vezető felelőssége. A szolgálatnak nem az uralomról, hanem a nyáj gondozásáról és az alázatról kell szólnia, 1 Péter 5:2-3. A spirituális manipuláció jelei, újra megtérés, újra keresztelések, a kényszerítő, leuraló légkör, és a hűség tesztjevé teszi, vagy más felekezetek leértékelése mind olyan jelek lehetnek, amik Diotrefész motivációjához hasonló, önös érdek, hatalomvágy, problémákra utalnak. Gyakori példák. Ha a keresztelés nem tiszta, belső meggyőződéséből fakad, hanem külső nyomásra történik. A hívők ébersége, fontos, hogy a gyülekezeti tagok is biblikusan képzettek legyenek, és képesek legyenek felismerni a valódi, szolgáló vezetést a manipulatív, öncélú vezetőktől. A bibliai alapokhoz való ragaszkodás, a keresztség egyszeri, hitvalló aktus, amely Krisztusba vetett hitből fakad, nem pedig egy vezetőhöz való lojalitás jele. Diotrefész esetének relevanciájáról a mai gyülekezetek számára. A bibliai vezetés példaképe, például Jézus, Pál apostol, és ennek hangsúlyozása. A valódi hit és a Szentlélek vezetése a legfontosabb, nem a külső nyomás és nem manipuláció. A pásztor hatalmával való visszaélés. A pásztor vagy gyülekezeti vezető a pozícióját,
tekintélyét és a hívők bizalmát arra használja fel, hogy azokat még inkább magához kösse, kontrollálja, vagy az általa képviselt tanítást gyülekezetet exkluzívvá tegye. Az újrakeresztelés, vagy megtérő IME ismételt elmondatása, bűnvallás kikényszerítése stb. Ebben az esetben nem a hívő lelki-szellemi javát szolgálja, hanem a vezető önös érdekeit. Honnan lehet ezt tudni? Mik a jelei? Rendszeresség és tömegesé válik, ha ez nem egyedi, jól megindokolt és speciális eset, hanem egy visszatérő vagy tömeges jelenség, az már önmagában is vészjel. A valódi megtérés és keresztelés egy szívbeli döntés, nem egy csoportos rituálé, amit ismételni kell. Kényszerítő elnyomó légkör, ha a gyülekezetben erős nyomás van a még mélyebb elköteleződésre, ami egy újabb kereszteléssel, vagy megtérő ima elmondatásával jár, és ezt sugallják, hogy ennek elmulasztása valamilyen lelki hátránnyal járhat, például nem részesülsz a Szentlélek áldásaiban, nem leszel igazán Isten gyermeke, stb., az már manipuláció. Hűség tesztje, ha az újrakeresztelés vagy a megtérő ima megismétlése a gyülekezethez vagy a vezetőhöz való hűségé válik. Ha nem teszed meg, nem vagy igazán a miénk, nem bízol Istenben, nem vagy hű a pásztorhoz. Más felekezetek leértékelése. Ha azzal indokolják, hogy újra kell keresztelést, hogy az előző felekezetben kapott keresztelés, vagy megtérés, nem volt elég jó, nem volt igazán biblikus, hiányzott belőle a Szentlélek, ez utalhat arra, hogy a jelenlegi gyülekezet vezetője a saját közösségét emeli piedesztálra, és más Krisztus követőket hiteltelenít. A pásztor Istentől kapott különleges felhatalmazása, ha a vezető rendszeresen hivatkozik arra, hogy ő különleges kinyilatkoztatást, tekintélyt kapott Istentől, és ebből kifolyólag az ő szava megkérdőjelezhetetlen, és ez alapján követeli meg a megtérést újrakeresztelést, az intőjel. Függőségi viszony kialakítása és a megerősítése lehet a cél. Biblia számos figyelmeztetést tartalmaz a hamis pásztorokról és a hatalommal való visszaélésről. Az 1 Péter 5.2.3 figyelmezteti a véneket, vezetőket, legeltessétek Isten rátok bízott nyáját, gondját viselve annak, nem kényszerből, hanem önként, Isten akarata szerint, nem aljas nyerészkedésből, hanem készségesen. Ne uralkodjatok a rátok bízott örökségen, hanem legyetek példái a nyájnak. Ez a ver egyértelműen ellene szól a kényszernek és az uralomnak. Diotrefész nem fogadta el az apostoli tekintélyt, és még azokat is kizárta a gyülekezetből, akik befogadták János híveit. Ez egyértelműen a hatalommal való visszaélés esete, ahol a saját pozíció és tekintély fenntartása a cél. A motiváció, önös hatalomvágy, hasonló lehet. A farizeusok és írástudók, Jézus élesen bírálta a kor vallási vezetőit, a farizeusokat és írástudókat, akik nehéz terheket raktak az emberekre, de maguk egy ujjal sem mozdították meg azokat, és szerettek az első helyeket a lakomákon és a zsinagógákban, a vallási tekintély és szabályok öncélú felhasználását mutatja. Történelmi egyházak és szekták. A történelem sajnos tele van példákkal, ahol vallási vezetők visszaéltek hatalmukkal. Sok szekta és kultusz, a modern korban különösen a szekták esetében figyelhető meg, hogy a vezető abszolút tekintélyt követel magának, és a tagokat egyre mélyebb, elköteleződésre kényszeríti, gyakran külső rituálékon, vagy ismételt beavatási szinteken keresztül, ami növeli a vezetőhöz való függőséget. Hasonló jelenségek más vallásokban, nem csak a kereszténységen belül, hanem más vallásokban is előfordultak olyan helyzetek, ahol a vezető a hatalmát kiterjesztendő, a híveket olyan rituálékra vagy elköteleződésekre kényszerítette, amelyek nem az egyén lelki fejlődését, hanem a vezető vagy a csoport befolyását növelték. Sajnos előfordul, hogy egy pásztor vagy gyülekezeti vezető a pozíciójával visszaélve, a hívők lelki, érzelmi vagy akár anyagi függőségét erősíti, és ehhez olyan eszközöket is felhasználhat, mint az indokolatlan újrakeresztelés vagy a megtérő IME ismételt elmondatása. A kulcs a motivációban van, az őszinte, biblikus keresztelés célja Krisztus követése és az Istenhez való szövetségkötés, nem pedig egy emberi vezetőhöz vagy egy konkrét gyülekezethez való láncolás. A bibliai figyelmeztetések és a történelem is számos példát szolgáltat a hatalommal való visszaélésre a vallási vezetők részéről.
Egyetlen forrás Diotrefészről. Diotrefészről és az általa képviselt konfliktusról a fő forrásunk maga János harmadik levele. Ez az egyetlen új szövetségi írás, amely konkrétan megemlíti őt. Ez az esemény nem volt egyedülálló a korai kereszténységben. János másik két levele, 1 János és 2 János bár nem említik Diotrefészt, rávilágítanak a jánosi közösségeket érintő általánosabb problémákra, mint például a tévtanítók, antikrisztusok, fellépése, az igazságban járás fontossága, és a szeretet parancs megtartása. Ezek a levelek tágabb kontextust biztosítanak a 3 Jánosban leírt konfliktus megértéséhez. Diotrefész viselkedése. Azonban 3 Jánosban világos, hogy Diotrefész nem a tanítás teológiai nézet miatt utasította el a küldötteket, hanem a saját elsőségre törekvése miatt. Korai egyháztörténeti írások, bár Diotrefészről nincs további közvetlen utalás korai egyháztörténészeknél, például Eusebius, a 3. János levél jól illeszkedik ahhoz a képhez, amit más források festenek a korai gyülekezetek belső világáról. Diotrefész motivációit, miért akart első lenni? Hatalomvágy, személyes ambíció, vagy esetleg egy eltérő teológiai felfogás állt a háttérben, bár a levél szerint inkább az előbbi. Aposztoli tekintélyi, hogyan próbálta János érvényesíteni tekintélyét egy olyan helyzetben, ahol az már gyengülni látszott. A gyülekezet szervezete, milyen volt a korai gyülekezetek hierarchiája és hogyan alakult ki, episzkopális, presbiteriánus, kongregacionalista elemek. Diotrefész esete bepillantást enged a helyi gyülekezeti vezetés és az apostoli, vagy presbiteri, felügyelet közötti feszültségbe. Diotrefész és az apostoli tekintélyi. János harmadik levele egyértelműen utal arra, hogy Diotrefész egy olyan gyülekezetben volt vezető szerepben, amely valószínűleg János apostol befolyása vagy missziós tevékenysége révén jött létre. A levél tanúsága szerint Diotrefész azonban megtagadta János apostol tekintélyét és vezetését. János apostol tekintélynek elutasítása mit okoz ez? János a következőképpen írja le Diotrefészt: szeret első lenni közöttük, 3 János 9, és nem fogad el minket, azaz Jánost és a vele küldötteket. Sőt, nem csak, hogy nem fogadta be János küldötteit, hanem még azokat is kizárta a gyülekezetből, akik befogadták volna őket. Ez világosan jelzi, hogy Diotrefész szembeszállt az apostoli iránymutatással és János tekintélyével. Ez a helyzet rávilágít az őskeresztény egyházon belüli feszültségekre és a kialakuló hierarchikus struktúrák kihívásaira. Míg János apostol az eredeti tanítás és a közösség egységének fenntartója kívánt lenni, addig Diotrefész a helyi hatalomra és az autonómiára törekedett, még ha ez az apostoli utasítások figyelmen kívül hagyásával járt is. Tehát igen, a levél alapján valószínűsíthető, hogy János küldöttségével vagy általa alapított gyülekezetről van szó, ahol később Diotrefész megragadta a hatalmat és szembeszállt János tekintélyével. Gyülekezet megosztássá és szakadása. Diotrefészféle konfliktus mélyebb árkot ásott a hívők között, ami szinte biztossá teszi a szakadást. Ez sajnos a mai napig is megfigyelhető a gyülekezetekben. A Diotrefész konfliktus és örökérvényű tanulságai. Az, hogy Diotrefész nem csupán elutasította János küldötteit, hanem kizárta a gyülekezetből azokat, akik vendégszeretőek voltak, valójában egy hadüzenet volt. Ez nem egy egyszerű véleménykülönbség, hanem egy nyílt hatalmi demonstráció volt, ami ellehetetlenítette az együttélést. Aki kizár valakit a közösségből, az alapvetően kijelenti, hogy nincs többé helye a mi csoportunkban. Ez pedig egyenes út a szakadáshoz, vagy egy olyan árok megásásához, ami már áthidalhatatlan. Napjainkban előfordul, hogy ezt már csak e-mailben kapod meg, ahol közlik, hogy nem kívánatos személy lettél. Csak szépen csendben, diszkréten. A korinthusi példa, Pál és Apollós hívei, jól mutatja, hogy már az apostoli korban is jelentek meg a személyi kultuszok és az ideológiai csoportok, amelyek rombolták az egységet. Diotrefész esete még súlyosabb, hiszen ő nem csupán egy preferált vezetőt képviselt, hanem aktívan kizárt embereket, ami a közösség szétszilálását jelentette. Teológiai nézeteltérések, ez talán a leggyakoribb eset. Különböző értelmezések a Bibliáról, a dogmákról vagy a hitelvekről könnyen megosztottságot okozhatnak.
Vezető elfogadásának hiánya hatalmi harcok, pontosan ez volt Diotrefész esete. Amikor valaki megkérdőjelezi a vezető tekintélyét, vagy épp maga akarja átvenni a hatalmat, az szinte mindig szakadáshoz vezet. Az emberek a vezetők mögött sorakoznak fel, és ha a vezetők között ellentét van, a gyülekezet is megoszlik. Külső befolyás elfogadás kérdése. Az is előfordul, hogy külső tényezők, például egy misszió, egy új tanítás, elfogadásának vagy elutasításának kérdése okoz megosztást. Egyszerűen emberi tényezők, sajnos az irigység, a büszkeség, a makacság és az emberi gyarlóság egyéb formái is hozzájárulhatnak a szakadásokhoz, még akkor is, ha nincsenek súlyos teológiai különbségek. A 3 János levele tehát egy időtálló, fájdalmas tanulság arról, hogy az emberi bűn és a hatalomvágy hogyan képes szétrombolni azt a közösséget, amit Krisztus építeni akar. Az apostoli korból származó példa rávilágít, hogy a problémák gyökere gyakran mélyebben fekszik, mint pusztán egy nem egyetértés. Ez a fajta bibliai szövegelemzés, amely a mai valóságra is reflektál, rendkívül értékes. Gyülekezeti szakadék. Diotrefészféle konfliktus mélyebb árkot ásott a hívők között, ami szinte elképzelhetetlenné teszi a szakadás elmaradását, rendkívül pontos. Sajnos ezt napjainkban is megfigyelhető. A Diotrefész konfliktus és örökérvényű tanulságai. Az, hogy Diotrefész nem csupán elutasította János küldötteit, hanem kizárta a gyülekezetből azokat, akik vendégszeretőek voltak, valójában egy hadüzenet volt. Ez nem egy egyszerű véleménykülönbség, hanem egy nyílt hatalmi demonstráció volt, ami ellehetetlenítette az együttélést. Aki kizár valakit a közösségből, az alapvetően kijelenti, hogy nincs többé helye a mi csoportunkban. Ez pedig egyenes út a szakadáshoz, egy olyan árok megásásához, ami már áthidalhatatlan. A korinthusi példa, Pál és Apollós hívei, jól mutatja, hogy már az apostoli korban is jelentek meg a személyi kultuszok és az ideológiai frakciók, amelyek rombolták az egységet. Diotrefész esete még súlyosabb, hiszen ő nem csupán egy preferált vezetőt képviselt, hanem aktívan kizárt embereket, ami a közösség szétszilálását jelentette. A szakadások a gyülekezetekben évezredek óta hasonló mintát követnek. Teológiai nézeteltérések, ez talán a leggyakoribb oké. Különböző értelmezések a Bibliáról, a dogmákról vagy a hitelvekről könnyen megosztottságot okozhatnak. Vezető elfogadásának hiánya hatalmi harcok. Pontosan ez volt Diotrefész esete. Amikor valaki megkérdőjelezi a vezető tekintélyét, vagy épp maga akarja átvenni a hatalmat, az szinte mindig szakadáshoz vezet. Az emberek a vezetők mögött sorakoznak fel, és ha a vezetők között ellentét van, a gyülekezet is megoszlik. Külső befolyás elfogadás kérdése, az is előfordul, hogy külső tényezők, például egy misszió, egy új tanítás, elfogadásának vagy elutasításának kérdése okoz megosztást. Egyszerűen emberi tényezők, sajnos az irigység, a büszkeség, a makacság és az emberi gyarlóság egyéb formái is hozzájárulhatnak a szakadásokhoz, még akkor is, ha nincsenek súlyos teológiai különbségek. A 3 János levele tehát egy időtálló, fájdalmas tanulság arról, hogy az emberi bűn és a hatalomvágy hogyan képes szétrombolni azt a közösséget, amit Krisztus építeni akar. Az apostoli korból származó példa rávilágít, hogy a problémák gyökere gyakran mélyebben fekszik, mint pusztán egy nem egyetértés. Ez a fajta bibliai szövegelemzés, amely a mai valóságra is reflektál, rendkívül értékes. Diotrefész név görög eredete és a korai kereszténység térhódításának módja alapján több valószínűsíthető következtetést is levonhatunk. Diotrefész keresztény útja és gyülekezeti szerepe. Görög származás és megtérés. Mivel Diotrefész görög névvel rendelkezett, Zeusz által táplált, szinte biztos, hogy görög, azaz nem zsidó, hátterű volt. Ez azt jelenti, hogy mielőtt kereszténnyé vált volna, valószínűleg a görög-római pogánykultúra részese volt. Ehhez az életmódváltáshoz, a monoteista hitre való áttéréshez és Krisztus követéséhez bizonyos időre volt szükség. Nem egyik napról a másikra vált valaki hívővé, majd gyülekezeti vezetővé. Tanítványság és vezetői szerep.
Teljesen megalapozott az a feltételezés, hogy Diotrefész a megtérése után tanítvánnyá vált, bemerítkezett, és csak ezután, a keresztény hitben való növekedés és elköteleződés után tölthette be a gyülekezetben vezetői szerepet. A korai gyülekezetekben a vezetők kiválasztása általában a hitbeli érettség és a szolgálat alapján történt. Tehát nem azonnal került vezetői pozícióba, hanem feltehetően végigment egy szellemi fejlődésen. János apostol befolyása. Az a tény, hogy János apostolnak, vagy a presbiternek, befolyása volt ebben a gyülekezetben, kulcsfontosságú. János levelet ír hozzájuk, tekintélyt formál és beavatkozik a belső ügyeikbe, az arra utal, hogy valamilyen módon ő volt az alapító, a misszionárius, vagy legalábbis az apostoli felügyelője ennek a közösségnek. Ez azt is jelenti, hogy Diotrefész valószínűleg János apostol missziós munkája nyomán lett keresztény, és János tanítása, vagy az általa küldött evangélisták tanítása, alapján ismerte meg a hitet. A kezdetekben tehetséges együttműködés. Kezdetben tehát vélhetően elfogadta János tekintélyét és vezetését. A konfliktus csak később alakult ki, amikor Diotrefész elkezdett első lenni, és szembeszállt az apostoli iránymutatással. Összességében tehát a Diotrefész nevéből, a korabeli gyülekezetek működéséből és a 3 János levél szövegéből egy koherens kép rajzolódik ki, egy pogány hátterű, megtért keresztény vezetőről van szó, aki valószínűleg János apostol befolyása alatt vált hívővé, majd gyülekezeti vezetővé, de később a hatalomvágy vagy más okok miatt szembefordult János tekintélyével. A név jelentése. Diotrefész nevének jelentése valóban adhat egy további árnyalatot a személyiségéhez. Diotrefész nevének jelentése és származása, görögül, Diotrefsz, egy görög eredetű név. Jelentése, a név legelfogadottabb jelentése, Zeusz által táplált, vagy Zeusz nevelte felneveltve. Származása, mint görög név, arra enged következtetni, hogy Diotrefész valószínűleg görög származású volt, vagy legalábbis görög kulturális háttérrel rendelkezett. Ez a korai keresztény gyülekezetekben nem volt szokatlan, hiszen a kereszténység terjedése során sok pogány, nem zsidó, embert élt meg. Ironikus jelentés. Egyes kommentátorok szerint Diotrefész nevének jelentése ironikus. Egy olyan ember, akit Zeusz nevelt, és aki esetleg a görög arisztokrácia tagja volt vagy magasan képzett, most egy Krisztus követő közösségben arrogánsan viselkedik, és elutasítja az apostoli tekintélyt. A név utalhat egy olyan személyre, aki valószínűleg büszke volt a származására vagy neveltetésére, és ezt az elsőséget a keresztény közösségben is meg akarta tartani. Ez különösen éles kontrasztban áll azzal a keresztény ideállal, hogy Krisztusban nincs görög, sem zsidó, és a vezetőknek alázatos szolgáknak kell lenniük. Ezzel a gondolattal köszönök el, Isten áldjon bennetek, salom salom.